A következő kisfilmben röviden bemutatjuk, hogyan regisztrálhat a CarNet portálon és veheti igénybe a CarNet szolgáltatásokat. Nyissa meg a www.volkswagen-car-net.com weboldalt. Válassza ki, hogy melyik országban kívánja regisztrálni a szolgáltatást. Kattintson a felhasználói fiók létrehozása gombra. Adja meg személyes adatait, nevét, születési dátumát, nemzetiségét, személyi igazolványa számát, valamint az e-mail címét és egy biztonságos jelszót. A jelszót újra beírva erősítse is meg. Ezután adja meg elérhetőségeit. Amennyiben a rendszer hibát jelez kitöltés után, ellenőrizze az adatokat vagy azok írásmódját. Ezután erősítse meg, hogy elolvasta a felhasználási feltételeket, valamint a személyes és járműre vonatkozó adatok gyűjtéséről, kezeléséről és felhasználásáról szóló információkat. Opcionálisan engedélyezheti, hogy a Volkswagen AG személyre szabott piac és reklámkutatás céljából elérje Önt, adja hozzájárulását és válassza ki a csatornákat, amelyeken felvehetjük Önnel a kapcsolatot. Erősítse meg a megadott adatokat a biztonsági kód begépelésével, majd kattintson a felhasználói fiók létrehozása gombra. Biztonsága érdekében megerősítést küldünk az Ön által megadott e-mail címre. Ellenőrizze a beérkező üzeneteket. Ha az e-mail fiókjában nem találja a megerősítő e-mailt, keresse a kéretlen reklámüzenetek vagy spam mappában. Nyissa meg az e-mailt és kattintson a hivatkozásra 24 órán belül, hogy lezárja a regisztrációt. Ezután bejelentkezhet a CarNet portálra e-mail címével és korábban megadott jelszavával. Amennyiben CarNet fiókjához még nem adott hozzá járművet, ezután automatikusan egy másik oldalra irányítjuk, ahol meg tudja adni járműve 17 jegyű alvásszámát. Ezt a forgalmi engedélyben vagy a jobb oldalon a jármű szélvédője mögött találja. A jármű alvásszámának megadása után kattintson a Tovább gombra. Olvassa el és fogadja el az ASF-et, majd kattintson a CarNet szerződéskötés gombra. A következő oldalon találja a regisztrációs kódot, amelyet járműve infotainment rendszerében kell majd megadnia, hogy igazolja magát és összekapcsolja a CarNet portált és a járművet. Jegyezze fel a regisztrációs kódot. A CarNet aktiválásához szüksége lesz internet elérésre. A rendszer élesítéséhez üljön be az autóba és adja rá a gyújtást. Indítsa el az autót a Start vagy Start-Stop gombbal, kapcsolja be a rádiót, majd nyomja meg a menü gombot és válassza ki a Setup lehetőséget. A menüben lévő funkciókat a jobb alsó gombbal vagy az érintőképernyőn kézzel is irányíthatja. A Setupban a CarNet online szolgáltatás fölötti VLAN gombot kell megnyomni és beixelni a VLAN kis ikonját. Ilyenkor lehet rácsatlakozni a telefonon létrehozott hotspotra a jelszó megadásával. Ezután nyomja meg kétszer a visszagombot, válassza a Setup almenü CarNet online szolgáltatások gombját, és ott a regisztrálást. Most kell beírni a regisztrációs kódot, amelyet korábban kaptunk a CarNet portálon. Amennyiben az autó egy meglévő CarNet fiókhoz, például az előző tulajdonos fiókjához van már hozzárendelve, ez az információ megjelenik a képernyőn. Ebben az esetben kattintson a törlés gombra, hogy a járművet saját CarNet fiókjához adja. Az üzemben tartó sikeres módosítása után az előző tulajdonost e-mailben értesítjük a változásról. A jármű regisztrációját befejeztük. Az autó csatlakozott a CarNethez, betöltötte az adatokat, meg is jelennek a CarNet szolgáltatások a képernyőn. Itt böngészhetünk az ügyfélportálon már előzetesen beállított hírfolyamok között, kereshetünk közelünkben lévő szabad parkolóhelyet, vagy akár üzemanyagtöltő állomást, de megnézhetjük azt is, milyen időjárás várható. Reméljük, hamarosan Önt is a Volkswagen CarNet elégedett felhasználói között üdvözölhetjük.